iskola többi érdeklődő diákját, és egy különleges előadás sorozat az első előadására gyűltünk most össze. Ide a gimnázium is csatlakozott a Tudományos Akadémiának az alumni programjához, amelynek az egyik cél, hogy a tudományt egy kicsit népszerűsítsük a középiskolában, gimnáziumban egyébként. És ennek az előadás sorozatnak az első előadját köszöntjük Dr. Kristófné, Dr. Makó Éva személyében, és rögtön fel is igyelnek, hogy pár szót mondjuk magáról, mi köti a gimnáziumhoz, és utána pedig tartsa meg előadását, mi pedig hallgassák a figyelemmel. Vagyok, én Veszprémből jöttem, tehát most Veszprémben dolgozom, itt a Lánchíd Tanon Egyetem, de a Mérnökiparon az anyagmérnöki intézetben. És eredetileg én ebben a gimnáziumban jártam, tehát Budapesten tanultam, és a régi középiskola végéig Budapesten tartottam. Akkor ezt a gimnáziumot más területen is, például Zalaegerszegben, Nagykanizsán, a több helyen van kampusza. A fő kampusza az Veszprémben van, és hát ezek a karok azok, amelyek jelenleg működnek. És én a mérnöki karon vagyok. Tehát a mérnöki karon is különféle szakok vannak, és mondtam, hogy oktatásban is részt veszek. Tehát vegyészmérnökként végeztem, de most a jelenlegi kutatómunkám az az anyagtudományhoz, anyagmérnökséghez áll közelebb, és az anyagmérnöki szaknak az egyetemen én vagyok a szakfelelőse, tehát hogy milyen tárgyak, a tanterv, és részletek persze az oktatásba is, tehát én tanítok különböző tárgyakat is. Amit különben szeretek, tehát ugye mondtam, hogy korábban én gondolkoztam azon, hogy kémia tanár legyek esetleg, és hát ez így ilyen módon az, hogy egyetemi